Sziasztok srácok, ez a Grova Garden 2. Mármint nem a másik rész, hanem a másik változata. Itt azt fogjuk elmondani, hogy hogyan lehet jó gyorsan pénzt szerezni meg ilyenek. De miközben itt egy 75 000-es pet, ami Lego pet. Megvegyem? Én akarom megvenni. Jó. Sziasztok. Siess. Amúgy nem biztos, hogy halljátok, de igen, itt van az a haverom, aki előző videóban szerepelt, Roland. Jó. 150 000, hogy megvegyem. Ja, még lehet venni így össze-vissza, mint a Steel Periodba. Na, de Garden bemutató így először is. Szóval nekem van 288 000, haveromnak pedig 168 000, meg van egy Lego pete most már, ami GG. Na, ez a haverom Gardene, tehát ott van, hogy lakatos Jogobella. Itt vannak blueberryk, tomatók és strawberryk. Itt van egyetlen egy darab kaktusz, itt pineapple-ök vannak, meg egy bananafa. Itt, ez egy nagyon nagy bananafa. Nem nagyon nagy, de nagy. Itt egy grape, még egy bananafa. Tomato, grape. Hát, osztó, neked mekkora graped van? Hát nem tudom. Ez nagyon jó. Itt egy hatalmas grape. 96 nem tudom mi. Még egy kaktusz. 3 green bean. Ezt ingyenes kódból kaptuk, szóval itt, amit látok a képernyőn, ezt írjátok be ide. Igen, ez a banánát, ezt megmutatom, hát ennyi. Az én gardenem pedig úgy néz ki, hogy itt egy gold corn, egy gold tomato, egy sima corn, itt 3 green bean, gold apple fa, tomatók, ez corn, itt 3 pineapple, itt is 3 pineapple, ez 3 kaktusz, ha jól tudom. Egy rainbow sunflower, erre nagyon büszke vagyok. Ezt nem tettük ki sorzba, de ki fogjuk tenni, miért még kimegy a videó. Szóval igen, itt egy kokonatfa. Itt blueberry, strawberry, egy gold strawberry amúgy itt elbújt. Tehát igen, itt egy bananafa, egy grape és még egy bananafa. Na hát ilyen a gardenünk egyelőre, ha jól tudom, akkor most restockolt, meg ilyenek. Szóval nem restockolt, most fog. Szóval elmondom, hogy hogyha már megvan ilyen 1000-2000 forint, akkor mit csináltok? Ami nem forint, hanem cent, vagy nem tudom. Először is, itt most idejött mellém, szóval köszönj. Sziasztok. Na igen. Szóval 700-ba kerül a bambó. Ezt vegyétek meg és tegyétek le, mert ez nagyon jó. Az még az én szintemen is nagyon jó, pedig nekem 288 000 van. A mushroom. A mushroom az nagyon jó. És tud nagyon nagy lenni. Nagyon nagy lenni. A bambó. A haveromnak nőtt egy ilyen közepes bambó, vagy nem bambó, mushroom, ami 100 000-et ért. És 15 000 vesszük ugye magát a bambót. Tehát ezeket vegyétek. És úgy csináljátok, hogyha van mushroom, akkor nézzétek, gyertek ide a Gear Shopba, és vegyetek sprinklert. Vagy ilyet, de én ezt ajánlom, mert kezdőknek ez jó. Locsolót akkor vegyetek, hogyha valami nagyon sok időm kinő. Megpróbálom elmondani, mit csinál. Ez azt csinálja, hogy arrébb tudsz tenni dolgokat, amiket már leütettél. Ez azt csinálja, hogyha beszed, akkor azt hiszem 5-szörösen nagyobbat ugrasz. Ez 5-szörös speedet ad. Vagy várjatok. Ez itt láthatatlan. Igen, ez láthatatlanságot ad. Ez nem tudom mit ad, mert ez nem tudom megvenni. Ezt se tudom, ez pedig, hogy nagyon-nagyon nőnek a növényeid. És ez a shrink mushroom, hát azt még nincs se tudjuk, de hogyha tudjátok, akkor írjátok. Igen, ezt a kettőt írjátok le, mert ezt nem tudjuk. Amiket így fontos elmondani, hogyha lopni akartok, akkor vegyetek jump mushroomot és speed mushroomot, egyétek be, és vagy pedig, hogyha ilyen rainbow vagy gold seedek lejönnek, ugye este, publicon, akkor igen, amúgy nekem van egy rainbow frogom, amit szeretek. Igen, és a petek azt tudják, hogy
Minden, nekik a petek, minden más tud, például a Bunny az ezt tudja, hogy gyorsabban tudsz sétálni. igen, 5%-kal. A Frog, hogy nagyobbat ugrasz, ugye a Rainbow, akkor gondolom több százalék, vagy izé. A Deer pedig, ha jól tudok angolul, de nem biztos, akkor 10%-a gyorsítsa a plantjeidet. Ugye, és tudnak jönni effektek, amik, hogyha rámennek a valamire, lesz. akkor sokkal értékesebb lesz, és sokkal többet ad. És aki játszott Grova Garden-et, az nagyjából tisztában van a játékkal. És hát nem tudom, miért lépték ki. Hát kidobott a játék. Ja. A papagáj meg... Az egy lega. Igen, az egy lega. Amit mutatok 2 perc, hogy mit csinál. Hogy van a papagáj angolul? Bagoly. Milyen bagoly? Ja. Ja, és többfajta pet is van, és a legjobb az... De gyere ide és úgy mond. Többfajta pet is van, de hogyha jól tudom, elvileg a legjobb az az unicorn is, és hát az a rare. Majd utána nézzünk, 12,5 millió, ha jól emlékszem. Nem tudom, mit csinál, mert nem találom, de majd valahogy ide bevágom, hogyha megtaláltam. De nem tudom, megtaláltam. Egyelőre nem találom, de addig beszélj. És amúgy ennek ez a játék azért nagyon jó, tudsz lopni, de ingyenes a privát szerver. Hát és annyit tud, hogy mondjuk publikon vagy, és nem szeretnéd, hogy ellopják a brérot, vagy na, mik azok? Seed. A seedjeidet, vagy a termést, igen. Hát akkor beállsz a bézetbe, és nem tudják ellopni, de van egy fontos dolog, hogy le tudnak ütni, szóval vigyázni kell, és eléggé tud nagyot ütni az a bot, amivel le tudnak ütni. Mutasd meg nekik? Hát pont most nem. Mert a Golden, igen, tehát körülbelül oda repül. És a Robin, az mindjárt mondom, mit csinál, csak légy szíves, vagy a telefonomat ide hozod, mert nekem le van fotózva, fel van rakva töltőre. Na, le van nekem fotózva, hogy mit csinál, csak... Ja, meg megmutassuk a gombát is, majd megpróbáljuk bevágni. Hát, hogyha jön, vagy pedig így bevágjuk. Na, mondom is, hogy azt csinálja a papagáj, hogy seedeket droppol. Mi csinál? Azt írja, hogy Phyllis around your garden eating grapefruit and sometimes drop seed. Seedeket droppol valahogy. Vagy nem tudom, na mindegy. Osztó 43 kártya. Nézzük a shopot, remélem bejön mushroom. Benne is van a mushroom. Jó, oké, Látjátok, 15 000, tehát hogy igen. De hogyha van benne mushroom, hát bambó nem valószínűleg lesz, de... Szóval bejöttek a Gear Shopba, mutatom, amit az elején elkezdtem mondani. Jó, 10 000 vettek ilyet, nem vészes, de most én nagyon lecsórósodtam. Fogjátok, leraktok olyat, elültetitek és figyeljétek. Na, hát ez hogyha rámegy effekt, akkor az vagy 150 000. 50 kárt szerintem nem. Mert az enyém Tehát figyeljétek, van nálam, nézzétek, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 bambó van nálam. Ezt becsillagozom, hogy ilyen átlagos bambók, tehát akkor mennyi van nálam? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 van nálam. Eladom azt a 11 átlagos méretet. Az 29 000, és eladom ezt a egyet, tehát arra megyek, hogy Shell is this, azaz, hogy csak ezt a egyet, 19 000, tehát hogy a bambók nagyon megérik. Jó, és ennyit el szeretnék mondani, hogy mondjuk egy nagyon kezdő player vagy, és most léptél be a játékban, akkor oké, mutass a játékot, vedd meg az ilyeneket, mondjuk, hogy répa, gyűjts a répákkal pénzt a bambóra, vedd meg, és akkor ne azokat, amik a bambó előtt van, vagy a bambó után vannak, hanem hogy csak a bambót vedd meg, ha van rá pénzed, nem mást, igen, jobban megéri. Szóval ez a kettő, ha már pro player vagy,
akkor meg már menj a legákra szerintem. Meg a mushroom. Tehát nézzétek, leszettem 4 mushroomot, 4 mushroommal költöttem rá, 15k-t. nem, a 4-re 60 000-et, és a 60 000 helyett kaptam 61 000. Jó, az most Jó, de amikor nem mondjuk nagyon érte meg. nagyra Nő. Igen. akkor nagyon megéri. Szóval igen. És vannak ilyen redeem kódok, amiket még minket se tudunk. Amit elejére bevágtam, tehát a green bean, Igen. az És nem csak egy van, hanem van több is. csak még egyet tudunk. De írjátok le a kommentbe, ha tudtok. És egyre nagyon-nagyon megy ez a játék, fel van már Hype-olva. hype-olva, és 700-kán játszanak rajta, szóval nagyon megéri, ha játszol rajta, és nagyon megéri, ha nagyon menő vagy benne, mondjuk, mint nekem azok a nagy dolgaim, mert én most arra megyek, a srác, vagyis Levi, ő meg arra megy, hogy ilyen nagyon sok élő cuccai legyenek, nem? Igen, tehát hogy kaptam egy Rainbow Seedet, kaptam belőle egy Rainbow Sunflower-t, ami nagyon komoly, és figyeljétek, most meg szeretném nektek mutatni, hogy a lopást akkor bemutatom nektek, hogy ezt hogy is kell csinálni. Lopjál mondjuk egy... Nem tőle szerettem volna, de mindegy, akkor menjen tőle. De lophatsz máshoz. Sőt, megyek máshoz, hogy lássátok, hogy akkor így élesben milyen a dolog. Nekem most nincsen ilyen seedem, vagy seedem, mushroom fosom, amivel nagyobbat ugrok, meg ilyenek, na mindegy. Szóval betölt a játék. A Manó az azt csinálja, hogyha bemennek a bázisodba, akkor leüti, de hát jó lassú, mit nem mondja. Tehát viszem a pineapple-t, és akkor beviszem a gardenembe, és kiírja, hogy loptam 221 forintot. Hát ez nem túl sok, de jobb, mint a semmi. Na, például itt vannak bambók. Hát mondjuk, hogy a kezdő vagy. Igen, mondjuk, hogy itt vannak a bázisánál, szóval nem akartam mint semmit csinálni. Csak bocsánat. Szóval például akinek Gold a Garden, na ott akinek azt teli van mushroommal, oda megyek. Hát ott van. Az, hogyha ott el tudnám lopni, de nem tudom, mert mindenki ott van a gardenjébe, akkor gyorsan innen ki is lépek. Kilépek, mert bár loptak, de na mindegy, szóval kicsit megmutattam a lopást, de hogyha most megmutatom havernál, hogy azért be tudjam normálisabban mutatni. Menj innen a bészettől. Jó, Ja, már ott se vagy. Tehát megfogom, és akkor hogy szétlopok mindent, nem tudom, pineapple-t is lopok 2, köszönöm szépen amúgy. Na és akkor bemegyek, kiírja, hogy loptam 1036, nem tudom mit, eladom, és akkor meg is kapom. De tőled is tudnak lopni, tehát hogyha a bázisodba állsz, akkor úgy nem tudnak lopni tőled. Ben van 10 bambó, szóval azt meg is veszem. És egy valamit leszögezek nektek, hogy mangót ne vegyetek, mert ilyen nagyon keveset ér egy darab, de viszont 300. hát nem, nem, annál sokkal kevesebb. De hogyha feliratkoztok sokan meg ilyenek, akkor kisorsolhatunk 3 Ghost Reaper packet. Te meg ebbe beszélj. Na, sziasztok! Fogd meg. El szeretnék nektek valamit mondani, hogy ugye van a trédelés, és erre szánt hát tábla van, kiírhatok bármit ide, csúnyát ne írjatok, mondjuk például, hogy trade, mi, meg hogy mit szeretnétek, de mindegy, ezen tudtok beszélgetni, nem annyira sokba kerül, de azt ajánlom, hogy ne úgy kezdjétek el trédelni, hogy ilyen mondjuk ilyen bambuszból tudtok már gyűjteni, vagy na, gyűjtötök, hanem mondjuk már ilyen 500k-tok van, meg ilyen komoly cuccaitok. Ja, és azt leszögezem, hogy itt lehet olyat csinálni, hogy gyere ide. Tehát ez Rainbow Seeddel, bármilyen seeddel lehet csinálni. Most valami olcsót veszek, Blueberry. Na, figyeld. Tehát álljál csak meg. Oda lehet egymásnak adni a seedet is. Tehát tudtok olyat, hogy mit tudom én, nőnektek egy ilyen hatalmas Rainbow Sunflower,
és akkor azt, Visszagyere. és akkor azt eltrédelitek, azt a egy darabot, na nekem, jó, nekem adhatod, Megmutatom, hogy milyen, hogy odaadja. és akkor ott kiírja fölül, elfogadod, meg is kaptad. Szóval, tehát hogyha most nekem kinőtt egy Rainbow Sunflower, akkor én, valaki lehet, hogy ad érte, nem maga azért, hogy maga a termésért, lehet, hogy valaki ad egy gold seedet, és akkor azt odaadja, leültetem a gold seedet, azt lehet kinőni egy gold sunflower, vagy valami. Tehát, hogy így lehet trédelgetni. Csak óvatosak legyetek. Te is ezt akartad? Ő is ezt akarta, igen, óvatosak lehetek, de nagyon. Tényleg, vigyázzatok magatokra. És Ne szkemmeljetek, mert nem jó. Vagy hát nem én mondom meg, hogy mit csináljátok, de nem jó, hogyha szkemmeltek. Nem annyira praktikus, mert szkemmeltek egy időt. Hogyha szkemmeltek, akkor már nem lesz értelme a játéknak. Ja, meg hát van értelme úgy is, de észreveszik. Meg hogy nem bíznak benned. Mert felnyomnak mondjuk ilyen tiktokosok, vagy nem tudom. Ja, szóval vigyázzatok. Meg amúgy se jó az. 350 000 a shop. Egy shop restockot megvárunk, és akkor mindent elmondtunk, amit tudnotok kéne. Mutasd meg még a második, hát így a harmadik legjobb, hát a legjobb megérős cuccot. Szóval a pineapple-t. Mert tudjátok miért jön meg a pineapple? Ja, meg a banana. De ne ezeket vegyétek, mert drágák. A pineapple az nagyon megéri, azt vegyétek, mert az Hát ez be tud 10 000 és csak 10 000. A kokonat az nagyon jó, tehát hogy egy darab kokonat, most pont nincs kinőve, de szóval egy darab kokonat az ilyen 150 forintot ér is simába. Oké, hogy így nagyon kevésnek látszik, de mondjuk, hogy én rámegyek. Hát igen, hogyha igaz, hogy nagyon kevésnek látszik, de nem csak egy darab tud nőni, és viszonylag gyorsan is nő. A kokonat 140 000, tehát nem olcsó, nagyon-nagyon nem olcsó. Ide, már kezdtem a dzsungelt építeni. A másik részen is. Na, már épít elvileg valami dzsungelt. Megy valami olyasmi. Hol? Itt pineapple Farma van. Várjál, ha így gondolkozok, mi az? Addig gyere beszélges egy kicsikét. Pineapple Trade, azt akartam, hogy vagy nem Trade Farm, nem mint a Stirabrérotban, Hát igen. hanem így leteszel sokat, így egymás mellé, mint például nekem ott a blueberry meg a strawberry, azok eleje ott vannak, és akkor azt fogod, és így brrrr, és így széjjelszed, és akkor azok érnek egy ilyen 20 000 forintot. És amúgy van egy olyan tutorial, amit csak én tudok, meg ez a gyerek. Hát nem tudom, hogy tudják-e. És van egy olyan, hogy van bambusz. Nézd már Nem meg. tudom. Vagy van nálad. Jó, vedd meg. És most menj a bázisodhoz. Menj oda, adod egy kicsit asztat. Tessék. Igen. Megfogod így. Megpróbálod egybe tenni. Hát, és figyelj, ott is van. Kezd már nagy lenni. Ja. Ja, Szóval- és annyi, szóval- hogy van rá esély így, hogy nagyon nagy lesz. Mert nekem volt olyan, hogy hát majdnem kitöltött egy csang. Hát az nem egy csang, hogy hát nem tudom. Hát ja, egy ilyen fél izét. Na de köszönjük szépen, hogy megnéztétek ezt a videót. Én Levi voltam. Én meg Roland. Sziasztok! Na csumi!